Sziasztok! Na hát az előző videóban már beszéltem a bitcoinról, hogy ugye sokan azt hiszik illegális, de hát mégsem az. Ez egy butaság. És egy másik tévhitet, vagy több másik, vegyük egy csokorba a többi tévhitet, mert nagyjából ezek egyébként egy tőről fakadnak, vagy egy dolgot sugallnak, az mégpedig az, hogy ez a bitcoin, ez csak egy ilyen MLM, vagy egy átverés, ugye nem is MLM, bocsánat, piramisjáték, mert az MLM az egy dolog, de piramisjáték ugye, valójában nincs mögötte semmi, nem kapsz pénzt utána, úgymond pénzt, amit ők valós pénznek hisznek, akik ezt mondogatják, ezt a butaságot, és az egész egy nagy átverés, egy humbug, és akkor arról szól csak a történet, hogy embereket behúznak, és akkor valakik ott a tetején jól járnak vele, és aztán utána meg a többiek azok meg leves, tehát azok meg semmit nem érnek, stb. Na most ez több sebből vérzik egyébként, de hadd kezdjem a cáfolatomat hadd kezdjem azzal, hogy tulajdonképpen van benne igazság. Tehát tényleg úgy van, hogy aki úgymond a tetején van ennek az egész történetnek, az iszonyatosan jól jár. Tehát ez ilyen multimilliárdos lesz tulajdonképpen. És aztán a többieknek azoknak csúran csöppen, kisebb-nagyobb történet ügyességük szerint, ügyeskedésük szerint. Ahogy a tőzsdén ez lenni szokott. Oké, tényleg így van, hogy aki fölül van, meg aki régebben kezdte, nyilvánvalóan sokkal jobban jár, hiszen ha megnézzük, hogy volt mit tudom, azt hiszem $7 is a bitcoin, most meg 7800 volt a napokban, annyi dollár, akkor azért úgy egy kicsit így elgondolkodik az ember, és ez néhány éve volt, tehát 11-13-ban, nem is tudom pontosan, 2011-13-ban. Úgyhogy végül is érdemes ezen elgondolkodni. Azt saját kútfőből hadd mondjam, saját tapasztalatok alapján, hogy de, dollárra váltható, forintra váltható, kiutalják a számládra, ezeket hadd mondjam el. Hadd mondjam el ugyanakkor azt is, hogy még több igazságtartalma talán, hát nem igazságtartalma, de hasonlít az igazsághoz, amit ugye mondogatnak még, tehát amiket elmondtam az elején, hogy azért ezek az oldalak például, ahol tőzsdézel velük, tehát úgymond a váltóknak hívjuk ezeket, ezek nem, tehát meg ahol tárolod, ha online tárolod, és nem hardwareben, de ha hardwareben tárolod, akkor nem tudod kifizettetni dollárba, stb. Tehát ha online walletben tárolod, tehát online pénztárcában tárolod, akkor valóban úgy van, hogy olyan helyen van, ami ellenőrizetlen. Tehát nem úgy, mint a bankok. Csak értitek, tehát azért társágos, mert minden elmondom egyébként, hogy miért társágos, hogy a fiat pénzekkel mi újság van. Csak tényleg nagyon röviden, mert egyrészt nem vagyok szakember, hadd mondjam el. A coinok területén is abszolút úgymond kezdőnek számítok teljesen. De ezen a szinten is már látom azt, meg tudom azt, amiről beszélek. Tehát nyilván ezen a szinten mondom el csak nektek, ahogy én is, ahogy tudom. Tehát nem tudom jobban elmondani annál, mint ahogy nem tudom. Vagy értitek, vagy ahogy tudom. Na, szóval értitek, na, tegyetek erre. Szóval a lényeg az, hogy ugye ezek ellenőrizetlenek. Na most, hogyha itt tartod a coinodat, már pedig muszáj vagy itt tartani, ha kereskedni, a tradelsz, vagy befektetsz, akkor muszáj vagy itt tartani, mert másképp hogyan? Tehát ugye ez elég nehéz ügy lenne. Tehát, mert ugye ezek az oldalakon csinálod ezeket a tranzakciókat. A lényeg az, hogy itt tartod a pénzed, akkor bizony igen veszélyben van. Tehát úgy kell tekinteni, hogy az addig az övék, míg ki nem utalod. Mert hogy nincs fölötte igazán kontrollod olyan szinten, hogy persze be kell lépni, meg persze azonosítod magad ID card, tehát ugye minden nyavajával azonosított képpel, meg minden, ez ugye az alapvetően az adózás miatt lett kitalálva, de az a lényeg, hogy tehát maga a procedúra, ahogy regisztrálsz, de ettől függetlenül ezek azt csinálnak úgymond vele, amit akarnak. Ha holnap lenyúlják és elmennek a Seychelles-szigetekre, akkor elmennek. És nem tudsz egy büdös szót se szólni ezzel ellen, mert hát maximum ugye a normál polgári peres eljáráson meg hát tulajdonképpen megloptak. Tehát tulajdonképpen azt tudnád, de igazából ugye nem loptak meg, mert hogy úgymond ez játékpénz. Tehát ez hivatalosan nem elismert fizetőeszköz. Tehát ugye ezt nagyon nehéz lenne bíróságon átverni, úgymond ezt az ügyet, úgyhogy ez nem is működik. Tehát ilyen téren ebbe aki belevág, igen, ezzel szembesülnie kell. Cserébe, ugye nem azon, mint a fiat pénzeknél, de erről már beszéltem a tőzsdén, hogy dollár meg euró meg ezek, hogy ilyen 1-2 megy föl maximum, és akkor már mindenki tapsikol örömébe, és több millió forintot, meg több 10 milliót, meg több 100 milliót kell befektetni, hogy valami legyen, hanem bizony ezek tudnak ugrálni igen szépen, dollárban, euróban kifejezett értékben,
úgyhogy a befektetés jobban megéri cserébe ezért, hogy rizikós. És ugye ebből kifolyólag nem azért kell befektetni a konyhapénzt, hanem bizony olyan pénzeket, amit hogyha elvész, akkor megvonod a vállad, mert akkor így jártam. Tulajdonképpen szerencsejátéknak nevezni. Ilyen téren, ha így nézzük. Tehát nem vitatkozom, nagyon mondom ezzel, hogy ezért. Tehát mondjuk, aki még azt mondja, hogy szerencsejáték, az jár legközelebb a valósághoz, de olyat még nem hallottam, úgymond laikustól, tehát olyantól, aki nem foglalkozik ezzel. Tehát azért mondom, hogy kicsit azért próbáljuk meg közelíteni a valósághoz a történetet. Inkább, tehát ha szerencsejátéknak mondja valaki, akkor még azt mondom, hogy igaza van, mint hogy a tőzsdézés egyébként a fiat pénzekkel is az. Fiat pénzek. Ugye a fiat pénzek dollár, euró és a többi. Na most ugye azt hiszik az emberek, hogy mivel, hogy hát ez, a bankról azt hiszik az emberek alapvetően, hogy hatóság. Tehát, hogy ez atya úristen a bank, na most ez nem így van. Az a baj, ebben meg nem akarok belemenni, hogy születnek a pénzek. Az a lényeg, hogy ezek a pénzek, amikkel te bánsz, ezek úgy születnek, hogy így a bankba nyomnak egy entert, és akkor az létre van jöve. Tehát semmilyen fedezet nincs mögötte, ezt kell tudni. Ugyanúgy játékpénz, mint a coinok. Csak ezeket sokkal régebben fogadták el, ezeket a játékpénzeket. Tetszik érteni? Sokkal régebben fogadták el az emberek, meg ugye a hatalom erőltette rájuk, úgymond, ezért ez egy kicsit másképp állnak az emberek. Most mondanám úgy, csak nem akarok bekavarni a gondolkodásokba, hogy mint a civil szervezetek, amik ugye alulról jövő kezdeményezések alapvetően azok szoktak lenni, meg a hatóságok, amik fölülről gyakorolnak nyomást a polgárokra, de ez egy jó, nem rossz egyébként, nem rossz hasonlat, csak nem biztos, hogy ez a fejekben rendben van, hogy a civil szervezeteket sem nagyon ismerik az emberek, azt sem tudják mi az. Azt hiszik, hogy a jogvédő civil szervezet is hatóság, pedig nem az. Szóval nem tudom, tehát ezt kellene a fejekbe helyre tenni, hogy oké, szerencsejáték, oké, nagyon nagy kockázata van, mint minden másnak, de gyakorlatilag semmiben nem különbözik a dollárral, euróval űzött szerencsejátékoktól. Tehát, és egyébként mondhatnám, hogy a dollártól meg az eurótól sem, ugye, mert hogyha egyszer csak úgy dönt az emberiség, hogy holnaptól bitcoint használunk és az altcoinokat, akkor lenne nagy meglepetés, és ugye nyilván ez a cél elvileg ezzel, de nem fogja elérni a célját szerintem. Úgy kell ezt felfogni, hogy ha egyébként beraknád ezt a pénzt, havonta kinek, hogy 5, 10, 15, 20, 50 ezer, 100 ezer, kinek, hogy ki hogy tud félretenni, tehát ki mennyit tud nélkülözni, ezt így betennéd a dunna alá, vagy ott a szekrénybe, a cuccok közé, vagy akár a bankba, az a legrosszabb lehetőség. Na most ehelyett egy olyan valamibe rakod, amiben lehet, hogy 5 év múlva mondjuk, vagy 1 év múlva, vagy 2 év múlva, tehát átváltod valamire, lehet, hogy pár év múlva többszörösét fogja érni, vagy milliómos is lehetsz. Kicsit olyan, mint a lottót vennél egyébként, csak itt azért egy picit több az esély. Tehát itt nagyobbak az esélyek, mert azért vannak viszonylag kiszámítható dolgok, a sortolás, stb. Is lehet okoskodni, de ebben most hadd ne menjek bele. Szóval a lényeg az, hogy így kell ezt az egészet felfogni, de semmiképpen nem MLM, semmiképpen nem piramisjáték, aztán végképp nem, bár igyekeznek a hatalmak ezt így, tehát hogy le tudják nyomni az egészet, igyekeznek ezt elhitetni az emberekkel. Nem piramisjáték, nem illegális, semmi egyéb, tök normális dolog, igen, kifizetnek, és igenis ennek tudatában kell lenni, hogy ez egy működő dolog, tehát működik, nem kamu, nem cepteredény, meg egyéb, jó, ott is kapsz edényt valószínű, de most értitek, tehát nem ilyen hülye kamu maraság, hanem igenis ez egy tök normális, működő dolog. Úgyhogy lehet nyugodtan vele foglalkozni, aki akar, tehát csak ez ne tartsa vissza, azt akarom mondani. Az más kérdés, hogy nem javaslom. Tehát olyannak nem javaslom, aki nem néz alaposan utána mindennek előtte. Szóval látogassátok az ezzel kapcsolatos, ha valaki ebbe be akar vágni, akkor látogassa az ezzel kapcsolatos csoportokat, Facebookon, meg sok helyen vannak ilyen fórumok, ProHardware-en itt-ott. Látogassátok az ezzel kapcsolatos csoportokat, nagyon alaposan tájékozódjatok, kellene hozzá angol tudás azért valamilyen szinten, külföldi oldalakon sokkal több az info igazából, mint a magyar oldalakon, bár a magyar közösségek is nagyon szépen kezdenek alakulni, nagyon szépen. Csak ugye ott fordítani nem nagyon fordítanak, mert ugye vágják az angolt, tehát igazából ott úgy vannak, hogy megosztják, aztán olvasd el magadnak. Google fordító, stb. Nem tudsz angolul, de a lényeg az, hogy ez kell hozzá. Célszerűen kell hozzá, hogyha akarsz valamire menni.
nem rossz a különböző információkkal tisztában lenni ahhoz, hogy mondjuk akár sortoljál, vagy hát a befektetés az aztán ugyan mindegy. Ott tök más a lényeg, de most tényleg ez a videó nem arról akar szólni. Ez a videó csak arról akar szólni, hogy a fejekben helyre tegyünk egy-két dolgot, mint ahogy ez a sorozat, amit csinálok, ez az egész sorozat is erről akar szólni. Butaságokat, amiket gondolnak olyan emberek, akik nem foglalkoznak vele, azokat szépen helyre tegyük, tényleg egy olyan ember által legalább, aki még ha nem is régóta, meg kezdőként is foglalkozik a történettel. Úgyhogy halljatok egy ilyen autentikus forrásból származó információt is erről az egész történetről. Jó, úgyhogy ennyi akart lenni az egész, nem is húzom az időt tovább. Sziasztok!